betettem, majd el kell fogadnotok, hogy veszem. Na, akkor szeretettel köszöntök mindenkit, sziasztok, szép estét kívánok. Nagyon örülök, hogy ennyien összejöttünk megint, és ezt a fél órát rászánjatok az életetekből, hogy meghallgassatok ezt az információt. Remélem, hogy megérte majd följönni, és kaptok egy olyan információt, hogy akár még a jövőbeni életünket is tudja befolyásolni. Nagyon jól tudom, hogy minden nap nőnek ki a földből a jobbnál jobb cégek, ezt jó pár éve tapasztaljuk, ugye most már olyan túlkínálat van, mindegyik cég megváltja a világot, és az egyik jobb, mint a másik. Ez valóban így van, ugye mi is keressük azt, ugye, amivel hosszú távon lehet dolgozni. Igen, itt oké, lehalkítottam. De ugye mindannyian tudjuk, hogy a mai világban semmire nincs garancia, mindenki keresi azt a stabilitást, ugye, amit szeretné az életébe betenni. Ez nem rajtunk múlik, nagyon sokszor teljesen kívülálló okokból nem jönnek össze a dolgok. Ez nem azt jelenti, hogy most, ha újabb üzleteket próbálunk ki, az rossz lenne, vagy mi rosszak lennénk. Én úgy gondolom, mindenki próbálja azt a stabilitást megtalálni az életében, hogy végre már egy helyen le tudjon telepedni, de hát tudjuk, hogy ez manapság nem olyan egyszerű, és mindig keressük az új dolgot, hogy hát, ha most ez lesz az, ami ugye hosszú távon segít nekünk. Ezzel most is így vagyunk. Találtunk megint egy olyan céget, ami igazából ebből a pre-launch időszakban még a nyitás előtt be tudunk kapcsolódni. Mondhatnám, hogy véletlenül, mert a Karcsi teljesen más ügyben keresgélt az indiai networkösök között, és beleakadt egy olyan hirdetésbe, ami ugye ezt a céget hirdette, és ugye leült ezzel a nagy vezetővel beszélgetni, és nagyon megtetszett neki. Karcsi egy hete kezdte el, múlt hét szerdán, én 3 napja, úgyhogy nagyon régi dologról tudunk beszélni, de már ez alatt az egy hét alatt is rengeteg tapasztalatunk van. Jó? Ja, elnézést, nem mutatkoztam, mert már úgy veszem, hogy én annyira ismerek itt mindenkit, de azért, akivel még nem találkoztunk, Kobecki Csillának hívnak. Rólam csak egy mondat, mert nem én leszek a főszereplő, csak annyiban én adom át nektek az információt, hogy én már idestova 25 éve foglalkozom network üzletekkel, online ugye a legutóbbi években, most már egyre inkább a kriptopiac, a kriptovilág felé hajlok, és minél jobban elmélyülök benne, mondom őszintén, annál jobban tetszik. Én úgy gondolom, ez a jövő, akárki akármit mond, meg akármilyen pletykák mennek itt mindenfelé, úgy gondolom, valószínű ez lesz a jövő, de hát semmire nincs garancia, ugye? Megosztom a képernyőmet, jó? Hogy miről fogok ma beszélni, melyik ez a cég, amit bemutatok nektek. Ugye mondom, hogy ezt egy hete ismertük meg, úgyhogy igazából tényleg még a pre-launch időszakban van, ki fogom nagyítani. Augusztus 1-én indul, akkor lesz egy ilyen online nagy globális nyitó konferencia. Nagyon jók a karakterisztikus jellemzői most, jó? Itt az elején leszeretem szögezni, ugye ez a kötelező pár mondat, hogy nem vagyok se pénzügyi, se befektetési tanácsadó. Ezt most itt leveszem itt a képernyőt, hogy engem itt ne zavarjon. Ugye ez nem se pénzügyi, se befektetési tanácsnak nem minősül, senkit nem akarunk semmire rábeszélni, ez csak egy információ átadás. Mi szeretünk beszélni, nem szeretjük magunkba tartani a jó információkat, úgyhogy igazából csak ezt fogjátok itt ma este tapasztalni, hogy információt, és ugye a saját tapasztalatainkat fogjuk átadni, amit ez alatt a rövid idő alatt mi megtapasztaltunk ugye a projekttel kapcsolatban. Ez a Hilton Meta FX, mint látjátok, a projekt az új, jó? 1 hónapja volt körülbelül egy vezetői összejövetel, amit mindjárt látni fogtok, és ott akkor indult el ez az egész projekt, de maga a cég, ez a Hilton Meta FX, ez 2016 óta van a Forex kereskedési piacon, úgyhogy egy nagyon komoly Forex kereskedési platformja van,
ahol már 16 óta a lakossági kereskedők számára is piacot, teret nyitottak, hogy tudjanak kereskedni, és kihasználva ugye az időt, meg a fejlett technológiákat, olyan eszközöket is kifejlesztettek, mint azok az algoritmusok, az Algobot és a Superbot, amit most a rendelkezésünkre bocsájtanak, és ki tudjuk ezeknek a hozamait ugye használni. Ma egy kicsikét speciális lesz ez az információ, esetleg aki tegnap előtt fönt volt ezeken a Zoomokon, egy kicsit több információt fogok adni, más oldalról fogom megközelíteni az egész projektet. Jó? Úgyhogy lesz egy kicsit extra, egy picit extra információ benne, úgyhogy remélem az még bővebb információt fog ahhoz adni, hogy ti olyan döntést tudjatok hozni, ami az nektek jó a ti életetekben. Mi a víziója, küldetése? Ugye ők ezt nem is titkolják, sőt, nagyon nagy hangsúlyt fektetnek erre, hogy minél több tagja legyen a Hilton Metalnak, minél rövidebb idő alatt, és a világ legsikeresebb, leghasználtabb platformja legyen a Forex piacon. Ugye ezt majd nyomatosítani fogom, ugye itt az információ átadás alatt, a prezentáció alatt, hogy ugye mivel lehet a legrövidebb idő alatt a legtöbb tagot hozni, ugye, hogy minél több ember megismerje, network marketing. Ők kimondottan a network marketingre fektetik a hangsúlyt, eddig ezt hangsúlyoztam, most is ezt fogom, de a passzív oldalát meg fogom erősíteni ma, ugyanis nagyon komoly passzív jövedelem van mögött, amit mindig zárójelbe rakok, mert szerintem passzív jövedelem nem létezik, mert ugye egyszer ahhoz meg kellett a pénzt teremtened, hogy neked legyen egy passzív jövedelmed, amit be tudsz tenni egy olyan, befektetni egy olyan dologba, hogy neked ebből pénzed legyen. Úgyhogy azért egyszer meg kellett azért dolgozni, hogy a pénzeső még nem létezik, úgyhogy passzív jövedelem szerintem nincs. Amiről beszéltem az előbb, ugye, hogy itt volt egy hónapja, körülbelül egy hónapja, egy ilyen dubai találkozó, ahova meghívta, amúgy a cég Ciprusban van, Ciprus székhelye van a cégnek, és meghívtak nagyon komoly networkereket, akiknek neve van a piacon, mindenféle országból, minden földrészről, tényleg mindenhonnan voltak. Ő az Indi Karcsi, nem tudom, valakinek be van segíteni, lekapcsolni, köszönöm. Ő az indiai vezetőnk különben, ő a felső vonal, ő a Karcsinak a szponzora. Nekem volt szerencsém vele találkozni ugye online. Vasárnap tartott nekünk egy ilyen szűk családias körben egy ilyen vezetői, ahol ő tartotta a prezentációt, és lehetett kérdezni. Mert az igazság az, hogy nekem ezt már szerdán átküldtem, múlt hét szerdán a Karcsi, de én azt mondtam, hogy nem is néztem bele, nem mondtam, hogy nem tudok több információt befogadni, nem képtelenség, mert meg se nézem, mert biztos, hogy nem. És hát hál' Istennek nem hagyott békén, és akkor mondta, hogy jó, de akkor vasárnap azért gyere már, fölhallgassd meg közvetlenül ettől az indiai úriembertől, és én nagy unszolásra fölmentem, hál' Istennek, és a végén csak az volt a kérdésem, hogy hol a regisztrációs link, mert tényleg nagyon jó. Nem vagyok kriptoszakember, se Forex nagymester, nem is nagyon tudtunk kérdezni, megmondom őszintén, hál' Istennek volt ott egy jó ismerősünk, aki nagyon benne van ebbe professzionális szinten ebbe a piacba, és nagyon jó dolgokat kérdezett, nagyon sok mindent megtudtunk, megbizonyosodtunk róla, és nagyon tetszett, meg fogjátok látni a végén, hogy miért. Milyen szolgáltatásai lesznek, ugye a cégnek, ugye lesz egy Forex oktatási platform, ami olyan oktatást fog nyújtani, olyan professzionális képzést, hogy akár a nulláról föl tudsz egy olyan szintre menni ezzel az oktatással, hogy még akár saját magad is tudsz kereskedni, hogyha van hozzá affinitásod, és érdekel ez a piac, akkor nyugodtan ki lehet használni ezt a részét is. Ahogy a Karcsi szokta mondani, hát nem biztos, hogy magyarul az elején még lesz, ugye, mert több nyelven lesz, de én úgy gondolom különben, ha megfelelő létszámú magyar tagja lesz ugye ennek a közösségnek, ennek a platformnak biztos, hogy lesz magyarul is.
Ugye, és ezt kihasználva, hogyha tényleg te olyan profi szintre tudod magad fejleszteni, hogy te önkereskedj ugye a platformon, szignálokat fognak adni, azzal fogják segíteni, aki önmaga szeretné használni a Forex platformot. Algokereskedés, szuperbot. Ezt a kettőt tudjuk mi kihasználni, akik egyelőre nem szeretnénk saját magunk kereskedni a platformon, ugye algoritmusokkal, ugye algoritmusok segítségével ugye kereskednek a Forexen, és ezzel egy igen komoly hozamot tudnak nekünk adni, minden nap, napi hozamok vannak. Ez ugyanaz a bot lényegében, a szuperbot annyival más, egy nagyobb hozamot tudnak nekünk biztosítani, egy nagyobb tőkeáttétellel. Ezeket a szakszavakat nézzetek utána, nyugodtan. Elmagyarázták, hogy megy, értem, jó, de most ebben nem fogok belemenni. Úgyhogy ezzel a szuperbottal erre lehet minősülni, majd meg fogjátok látni, hogy milyen feltételekkel. És természetesen mondtam, hogy a network nagy hangsúlyt fektetnek, mert hogy van egy nagyon jó, intelligens affiliate programja, amivel nagyon komoly jövedelmet tudunk, a zárójelbetéve passzív jövedelem mellett, ugye, amit berakunk. Milyen jövedelemtípusok vannak? Ugye az algobot, ugye innen indul mindenki, mert majd meg fogjátok látni, ezért van egy minimum, amit be kell tenni. Ugye ott 1-3% napi garantált hozam. Jó? Ez garantált. Ez föl is lett téve ez a kérdés, hogy mi van, ha ugye az a robot egyik nap mínuszba megy, és nem termel hozamot, akkor is kifizeti nekünk a minimum, azért van minimum, maximum, ugye a minimumot kifizeti a cég, úgyhogy napi legalább 1%-ot, vagy a szuperboton 2-t ki kell, hogy fizesse. Természetesen oda visszajátszik, ugye lehet, hogy egyik nap mínuszban van, de lehet másik nap 10%-ot csinál, de akkor is csak 3-at kapsz. Ugye ez oda-vissza működik, a garantált hozamokat mindig megkapod. A szuperbot hozama 2 és 5% között van. Ennek feltétele van, mégpedig azt szoktam mondani, van egy ilyen bűvös 4-es nálunk, 4 nap alatt 4 közvetlen aktív ajánlót kell beregisztrálni. Aktív ajánló az azt jelenti, hogy beregisztrál, ugye, és be is fizeti azt a tőkét, ami ehhez kell. Itt van egy kisbetűs rész, ezt amikor lefordítottam ezt, ugye ez angolul volt először, akkor úgy szembe jött velem ez a kisbetűs rész, hogy ugye, hogyha valaki visszavonja a megbízást, meg lehet szüntetni ugye a elindított projektet, akkor a szuperbot törlésre kerül a szponzornál, ugye, hogyha ő volt esetleg a negyedik, aki, vagy beleszámít abban a negyedikben. Most ha 4 nap alatt 5-6-ot hozol be, akkor biztos be vagy biztosítva, hogy a szuperbotot nem törlik. Én úgy gondolom, hogy ennek nem nagy veszélye van, mert aki látja ebbe az affinitást, és hogy milyen háttere van ennek, akkor nem hiszem, hogy bárki azért szállna be egyik nap, hogy a másik nap kivegye a 100-ast, bármi történhet ugyan, de az a legjobb, hogyha az ember bebiztosítja magát, és 4 nap alatt egy 5-6 közvetlent regisztrál, így nem áll fönn ennek a veszélye. Van egy direkt referál jutalék, ez azt jelenti, hogy az első szinten a te direktjei után mindenki után 10%-ot kapsz, ugye a befizetett tőke után a 10%-ot. Van egy csapatgenerációs jutalék, ez összességében 80%, ezekről mind részletesen fogok beszélni, és van egy royalty, egy jogdíj, ugye az 10%-ot tesz. Ugye milyen előnyei vannak, ugye egy emelkedő szintbónusz, ugye az algoritmust ki tudjuk használni, van passzív, aktív jövedelem, és ugye természetesen, hogy jogdíjas az üzlet. Csak egy pár szó, hogy mi a Forex Trading. Gondolom sokan, majdnem mindenki tudja, hogy mi a Forex, ha esetleg még nem is tudja, csak a szót hallotta, hogy Forex. Ugye ez a devizakereskedés, a devizatőzsde lényegében, valuták vétele, eladása folyik, valutapárok kereskedése folyik, ezzel tudnak nagyon nagy hozamokat generálni. Ugye ezt már évek óta tudjuk, aki a kriptóban dolgozik, és ezeken a tőzsde piacon tudja, hogy a 2 legnagyobb tőzsde, ahol tényleg magas hozamot lehet generálni, persze hozzáértéssel, az a Forex és a kriptotőzsde. Úgyhogy én biztos vagyok benne, hogy amit mondanak, az úgy van, mert hogy itt tényleg nagyon nagy hozamokat lehet generálni, persze hozzáértéssel. Ugye lesz az önkereskedés és az algokereskedés.
ami napi 1-3%-ot hoz. Ugye mi az ajánlókereskedés? Amikor neked olyan szaktudásod van, tudod kontrollálni a te kereskedésedet, és te magad szeretnéd csinálni, ehhez ugye a szignálоkat fogja adni a cég. Az algokereskedés ugye pedig, amikor az algoritmus elemzi a piacot, a trendeket, a tőzsdének a mozgását, és így folyamatos nyereséget termel. Az algoritmussal sokkal nagyobb az esélye rá, ugye, hogy nyereségbe mész naponta, és nem mínuszba. A önkereskedésnek még az a, mondhatnám, hogy a negatív oldala, vagy egy picit negatív oldala, ugye, hogy bárki, aki kereskedik önmaga, ugye, emberek vagyunk, érzések alapján döntünk. Ugye az érzelmek befolyásolják a döntéseinket, ez egy algoritmusnál ugye nem fordulhat elő, egy nagyobb biztonsággal tud kereskedni, mert ő csak az elemzéseket veszi alapul, és azok alapján, ugye a statisztikák alapján tudja mozgatni a robotot. Mennyi pénz az, amiről az előbb beszéltem, hogy egy minimum befektetés ugye ide is kell, $100 a minimum, amivel elindulsz, amúgy egy kriptó és egy forex tőzsdén nem is érdemes kevesebbel, ide $10 teljesen fölösleges lenne berakni, nem is lehet ennyivel elindulni még a kereskedésre, még ha sok kicsit összeraknak, akkor sem, és $10,000 a maximum. Na most ez be van maximálva. Ugye mondtam, hogy nagyon nagy hangsúly van a network marketingen, hogy csapat, hogy minél több felhasználó, minél több tagja legyen, úgyhogy inkább a networkre rakják a hangsúlyt, hogy kicsi pénzzel indulj, de majd meglátjátok, hogy hogyan segítünk, hogy jó sok pénzed legyen belőle. De meg fogom most egy kicsit erősíteni azt a passzív oldalt is, jó, hogy miért jó esetleg egy kicsit több pénzzel kereskedni, mert hogy milyen hozamokat tudsz generálni passzívan, jó? Mint mondtam az előbb már többször, 1-3 algobot, 2-5% naponta a szuperbot. Bármikor kivehető az a $100, vagy a 200, vagy 3, amit beraksz, a 10%-os levonással mindenki kérésnél 10%-ot vannak le. De, ez is egy kisbetűs rész, ha benn van a $100, csak 100-at raktál be, és te kiveszed, az azt jelenti, hogy fölbontod a szerződést, megszűnik a program, onnantól kezdve leáll a robot. Jó? Úgyhogy 100 fölött mindig ki lehet venni a jutalékot, de ha te azt szeretnéd, hogy a robotod működjön tovább, $100 mindig bent kell hagyni a balanszba. Kamatos kamattal mennek, ugye, ezek a kereskedések, minden nap, ha te nem veszed ki, ami bent van, azt mindig hozzácsapják ugye a tőkéhez, a hozamot is, a jutalékot is, és azzal kereskednek naponta. A kamatos kamat elvébe nagyon fontos, de most itt nem szeretnék belemenni, majd később, jó, mindenki ismeri szerintem, úgyhogy erre most több szót nem is szeretnék fecsérelni. Jó, a referál jutalékot mondtam, 10%, ugye, minden direkt után. Most itt a végig úgy van levezetve, hogy $100 vegyük alapul, jó? Csak a minimumot fizeti be mindenki, és úgy indulnak a programok. Ez, hogy itt 4 emberke van, ez nem a véletlen műve, ugye mondtam ezt a bűvös 4-est, hogy 4 regisztrált kell, aktív regisztrált, hogy te a szuperbotra, ugye, kvalifikálj, és onnantól kezdve napi 2-5%-ot hozzon neked a robot. És vegyünk erre egy példát, hogy számszerűleg, ugye itt vizuálisan lássátok, hogy is néz ez ki. Te beregisztráltál egy 100-assal, ugye jönnek a tagok, mondjuk, hogy ez minden nap egy-egy tag, 4 napod van rá, ugye, hogy beregisztráljanak és aktiváljanak. Jön az első, aktivál, te megkapod a 10%-ot, ugye a direkt után, $10. És itt jön be ez a csapatszintű kredit, ez pedig az első szinten, az első közvetlen, ez 10 szintig ki tudod nyitni, 10 szinten tudod megkapni ezeket a krediteket, az első szinten 20%, vagyis ha $100 rakod be, akkor $20 kapsz. Ha te tőkét, plusz az a $30, ugye emelt tőke alapod, holnap és mától ugye $130 fog hozamot hozni. Jön a második nap, a második regisztrált, a második tag, ugyanígy 10-20, már $160 kamatozik a következő nap. Természetesen harmadik nap ezek, a direkt jutalék, ez bármikor kivehető.
Jó? Bármikor. Ez a kredit, ez soha. Viszont ez egy ajándék, mert ugye ez növeli a te tőkealapodat, és ez neked nagyon komoly hozamokat fog generálni. Jó? Soha nem veheted ki. Viszont úgy építették be a jutalékrendszerbe, nem kiveszed, hanem hozzácsapják a tőkédhez, és igazából rá vagy kényszerítve, hogy pénzt csinálj magadnak, mert hogy ez itt folyamatosan fog neked kamatozni, hozamot hozni, amíg ezt a $100 bent hagyod. Igazából a negyediknél pedig $220 az emelt tőkéd. Na most hogy? Te meddig kapod az egy, ugye itt közben nem is, ugye nincs is hozzáadva, ugye mondjuk 4 napról beszéltünk, hogy ebbe a 3 napban már ugye van hozamod is, általában, most az utolsó napokban az 1-3%-nál ilyen 2,2-2,3% volt, a Superbotnál meg ilyen 3% között mozog most a napi hozamok, az utolsó napokban 3,1-3,25 így mozgott a hozam. Ugye ezek nincs benne, itt csak a jutalékok vannak benne, és a kredit. Látod, a $100 tettél be, és $220 csináltál belőle. Mennyi idő alatt? Rajtad múlik. Ugye erre 4 nap van, hogy megcsináld, maximum 4 nap, ha te szuperbotot szeretnél. Ha nem lesz meg 4 nap alatt, akkor is hozza a hozamot, csak akkor, ugye, nem szuperbottal, hanem az 1-3% napi garantált algobottal fog tovább dolgozni. Arra nincs mód, ez mindig felmerül, és megelőzöm a kérdést, hogy te beregisztrált $500, és akkor szuperbot. Nem, mivel a csapatépítésen van a hangsúly, 4 közvetlen kell hozzá, hogy te szuperbot legyél. Ha neked itt $5000 van benne, akkor is kell a 4, minimum $100 minden egyes tag. Azt meg lehet csinálni, többen csinálták, többször lehet regisztrálni, más e-mail címmel, más felhasználónévvel, más telefonszámmal, nincs KIC, jó, nincs KIC, hogy vettek itt egy 100-as maguknak, és beraktak 4 különböző e-mail címmel, telefonszámmal, felhasználónévvel, 4 különböző pozíciót. Ilyet is szoktak. A felső pozíciója szuperbot lett, ők pedig hozzák a garantált 1-3% algo botot. Ugye ez a csapatszint emelt tőke, ez a csapatszintű emelt tőke kredit, erről beszéltem ugye az előbb, azt néztük meg, hogy ugye hozza az 20%-okat minden egyes belépő után az első szinten. A második szinten, ugye, aki tőled a második szinten van, azután is kapsz 15%-ot, aki a harmadik, negyedik szinten van, itt a negyediknél, ugye, amikor a 4 direkted megvan, akkor 3 szintből kapod a krediteket, még ott is kapsz 10%-ot a harmadik mélységből. Ha 5. direktet hozod be, akkor még mindig a harmadik szinten vagy, a 6-nál ugrasz a 4-re, ott 8%, és így tovább, ugye a 8-tól már egyesével, ugye 13 közvetlen kell összesen, hogy megnyíljon a 10 szint kinyíljon neked az emelt tőkekredithez. Na most, aki dolgozott már network marketingben, ez, hogy ilyen százalékokat fizet, ez sem mindennapos. De az, hogy csak egy network marketingben csak 13 közvetlen kell ahhoz, hogy neked 10 mélységben megnyíljon a direkt bónusz, szerintem az sem mindennapos, úgyhogy nagyon egyedi karakterisztikus jellemzői vannak szerintem ennek a projektnek. Nézzünk 1-2 számítási példát, jó? Csak hogy felcsigázzam a érdeklődéseteket. Ugye itt egy példa, ami csak azt vetíti le, hogy mindenki a szuperbotra hajt, ugye nem akar többet, csak a szuperbotokat, mindenki a 4-4-4-4-et, ugye regisztrálja 4-4 tagot, és mindenki szuperbot, jó? Ugye 10 szintig lehet, mint látjátok, 10 szintig nyílik meg. Most itt vegyük, 6 szintig van levezetve, jó? Ugye te vagy itt ugye az első szinten még nem volt senki, mondjuk itt is 2%-ot voltunk, ugye 1-3%-ot a algobot, legyen 2%-ot kaptál, ugye az $2. Utána már megvan a 4 közvetlened, ő utána megkaptad a 20%-ot, az 80, az előbb láthatok, azt levezettük, de a tetőkéd is hozzá van adva, $180 hozza a napi hozamot. Itt már $3,6 kaptál. Nem fogok most végigmenni mindenen, átugráljuk itt, jó?
Vegyük a 256-os sort, ugye mindenki hozza 4-et, nem a 256-ot neked kell regisztrálni, nem ennyi embert kell megszólítanod, mindenki csak 4-et. Ugye itt ez a negyedik mélységben van neked, innentől kapsz 8%-ot, persze ezek mind összeadódnak. Itt $2048 a 256x8, ezt ugye hozzáadjuk ehhez az 1060-hoz, amit folyamatosan ugye halmozódott, és 3108-ra kapod ezt a 2%-ot. Most egy átlagos 2%-ot vegyünk, jó? Az már $62 naponta. Itt naponta, ez mind naponta kapod. Vegyük az utolsót, ugye itt van 4096 tag, a 6. mélységed neked, úgy, hogy mindenki csak 4 tagot regisztrál, itt 6%-ot kapsz, itt $24.576, vagy igen, most hát a tőkebónusz, igen, amit hozzácsapnak, ugye ezek sosem kivehetők, de nézzétek meg, hogy emeli a te tőkédet. Itt már te majd $700 kapsz naponta. Mennyit tettél bele? $100. Mennyi idő alatt csinálod meg? Tőled függ. Ezt meg lehet csinálni, mint látni fogjátok, majd Karcsi megmutatja a felső vezetőnknek az irodáját, átküldött nekünk egy fotót, vagy átküldte neki. Jó, ő networker, úgyhogy neve van a szakmába, nagyon régen networközik, nagyon nagy kapcsolati tőkével, 3 hét alatt megcsinálta ezt. Jó? $700 keres naponta. De van egy másik példánk, aki sosem networközött, soha nem is akart multilevel marketingről hallani, de hát úgy volt vele, hogy csapjunk bele, 3 hét alatt $180 a napi hozama, valahogy összekalapált 6000 tőkebónuszt, és naponta $185 kivesz. De már itt a saját környezetünkben is van rá példa, aki soha nem networközött, el volt magától ájulva, 10 embert szólított meg, abból 6 regisztrált, úgyhogy ez semmi se lehetetlen. Aki átküldi az információkat, szerintem ez egy olyan könnyű projekt, amivel könnyű embereket megszólítani. Nézzünk egy másik példát gyorsan. Itt már azt veszi alapul, hogy kinyitottad mind a 10 szintet, jó? Neked már van 13 tagod. A többiek pedig úgy 10 mélységig hoznak 6-ot, 7-et. Jó? Még nem is az, hogy mindenki 13-at, csak úgy 6-7 úgy általában, ugye? Úgy egy átlagosan. Mind a 10 szint ki van nyitva. Itt, hogyha összeadjuk a taglétszámot, ugye, hogy te 13-at, és a 13 tagod 6-ot, 7-et fejenként, és ez így, ugye, megy fölfele, 10 szintig, vagyis hát lefele. Összesen 102.360, ugye ezek összeadódnak, 360 a tőke, emelt tőke alapod. Ez hozza neked a havi hozamot. Mennyit raktál be? $100. Jó? Nem kifizeti neked jutalékot, hanem berakja neked ide az emelt tőke a kreditbe, az emelt tőke alapba, hogy neked ez naponta hozzon hozamot. Nem egyszer kifizeti az 1002-t vagy a 260-at, hanem ez neked napokig, hónapokig, hetekig nagyon sok-sok hozamot fog termelni. Nézzük meg, eznek a 102.000-nek, ha csak 1%-ot nézem, ugye az napi $1000, több mint 1000, ha 2%-ot nézem, az 2046 napi dollárt jelent. Jó? Még vannak itt vezetői bónuszok, ugye itt a 13 direktet, ha elérted, és teljesíted ezeket a feltételeket, akkor még plusz jutalékokat is kaphatsz, látod, plusz 750, 2000, 5000, 7500. Ezeknek az a feltétele, hogy van egy összeg, hogy mennyit kell havonta teljesíteni, ugye abban a hónapban. Ha te ezt abban a hónapban megcsinálod, ezekkel a feltételekkel megkapod a $750. Ha a következő hónapban nem éred el, akkor nem kapod meg, utána megint eléred, megint megkapod, jó? Ezek havi kihívások, havonta kell teljesíteni. Látod, itt például az első szinten $15,000 csapat, a adott hónapban, viszont úgy kell, hogy úgy kell legyen elosztva, hogy a 4 direkt szponzorált, közvetlen szponzorált között minimum 3-3-3 ezer csapat forgalomnak kell lennie, és a reszli pedig, ahogy eloszlik. Ezeknek oka van, ugye, hogy ne legyen visszaélés ezekből a kihívásokból. Ha neked megvan a $15,000, de egy vonalon, vagy 2 vonalon, hiába van meg, nem kapod meg a $750, mert nem ugye úgy van kiírva a
program, úgyhogy nem csináltad meg. Jó, erre figyelni kell, hogy aki szeretne plusz pénzeket minden hónapban, akkor ez a kihívásnak megfelelően így kell megcsinálni. Jó? És emellett még van ugye ez a jogdíj, a royalty, itt már a globális poolból, ugye a globális forgalomból kapnak ezeken a szinteken, ugye eBay, Super eBay, 0,20, 0,30, 0,50, ezeket kapják, ezeket a százalékokat, ugye ahányan minősültek, annyi felé osztják el, ugye? Itt azért globális szinten ezek olyan összegek, hogy ez is több ezer dollárra rúghat akár. Milyen feltételek vannak, ugye, hogy milyen pénztárcát használnak, a Meta MT5 pénztárcát, USDT TRC20-ban van a kiberfizetés, jó? Befektetési összeget bármikor kiveheted, de ugye hányszor ismételtem már magam, a $100, ha azt szeretnéd, hogy működjön, minimum $100 benn kell hagyni. Ha te $500 indultál, akkor 4-et kivehetsz, minimum 100-at benn kell hagyni. Jó? Bármikor kiveheted a jutalékot, a nap 24 órájában, teljesen mindegy, 365 napban, teljesen mindegy, az hétvége, az karácsony, az szilveszter, az húsvét, teljesen mindegy, hogy hétvége vagy éjszaka, 24 órában működik a kikérés, jó? És már van tapasztalatunk, már én is kikértem, mert szükségem volt rá. Tegnap túloztam egy kicsit, mert mondtam, hogy a Karcsi ki szokott kérni, ugye, általában sokszor Zoomon is megmutatja, hogy kér ki, és akkor mindig mondjuk, hogy kb. 3 perc alatt kér, hát túloztam, ugyanis kikértem, én Binance-re kértem ki, még rá sem frissítettem a Binance-re, már rajta volt a pénz, úgyhogy ilyen még 1 perc sem volt, hogy kiért a pénz. Minden kifizetésnél 10%-ot levonnak, ezt be kell kalkulálni, és már $10 ki lehet térni. Jó? És most a meglepi, amivel készültem már nektek, most megközelítjük egy kicsit a passzív oldaláról, jó? Hogy nagyon jó, építjük a hálózatot, sőt, én azt mondom, hogy a 4 emberre mindenki koncentráljon rá, hogy a szuperbotja meglegyen, nem mindegy, hogy 1-3%-ot vagy 2-5%-ot hoz naponta, ugye? Viszont, és mindig a napiról beszélünk, de nézzétek meg, hogy mennyi ez hetibe, egy algobotnál, egy szuperbotnál, és mennyi ebbe a havi, ha haviba gondolkodom. Lehet, hogy még ezek a számok rigasztók is, de ez így van, hát matematika, most ha ez napi 2, akkor az havi 40-100, ugye? És heti 10-25. Hogy igazából, ha csak befektetésbe gondolkodik valaki, akkor is szuper jó, és mindjárt meg is fogom mutatni, ugyanis ma csináltam erre egy Excel táblázatot, jó? Nézzük meg, hogy is néz ez ki. Kamatos kamattal, jó? Csak a tőke, nem számolunk itt jutalékot hozzá, csak bereg $100, nem csinált semmi mást, vagy 300-at, vagy 500-at, és csak egy hónapra vezettem le, vagyis hát 20-22 napra, ugye egy hónap 20-22 munkanap. Tudjuk, hogy a Forex az csak hétfőtől péntekig kereskedik, hétvégén pihen, jó, úgyhogy igazából egy hónapban 20-22 napra kapunk ugye hozamot. Annyira vezettem le. 3 táblázatot csináltam, egy 2%-os, az egyet nem, mert ugye az egyet nagyon egyszerű kiszámolni, hogy ugye mennyit fogsz, egy 3 és egy 5%-os, ugye emelt tőkével, ez a kamatos kamat, jó? Csak a tőke és a kamatos kamat, itt nincs beszámolva, hogy te dolgozol és jönnek a kreditek, ez csak, amit beraksz, jó? Úgyhogy ez egy nagyon lebutított példa, mert ha már 1, 2, 3, 4 embered jönne, ugye a szuperbotra hajtunk, és ha már 4 embered van, ott már teljesen más lesz a példa, ez egy minimális lebutított példa, úgyhogy ennél már csak több lehet, jó? Kevesebb nem, több biztos. Nézzük meg $100, csak az összehasonlítás kép, egy hónapra levezetve, ha csak a $100 kamatos kamattal kamatozik, $154 van egy hónap múlva. 50%-ot kerestél rajta, ugye? Ez a 2%-kal. A 3%-kal, ugye az már az lehet akár a algobot is, de valószínű, hogy a 3%-ot nem nagyon fog adni, az olyan 2 körül szokott beállni. Ugye, de a szuperbotnál legyen meg a 4 nap alatt a 4 tag. Itt a 3%-os kamatozással egy hónap alatt megduplázta lényegében a pénzed. És ebben magam nincs benne, ugye, hogy jönnek majd a kreditek.
és az 5%-os pedig így néz ki, hogy a $100 meg 3-szoroztad. És lényegében ugyanez, most itt beírhatnák akár 300 vagy $500, ugyanazt fogja kihozni, ugye, kétszerese, 3-szorosa, csak azért, hogy lássátok. Ugye? Ha $500 raksz be, ugye lényegében akkor egy 772, ugye 50%-ot kapsz, ugye duplázza, és itt triplázza az 5%-nál. Ez egy hónap. Jó? Akinek van ideje, levezetheti több hónapra, én itt megálltam. Lényegében, ha egy $500 valaki berak, egy hónap múlva kiveheti az 500-at, amit befektetett, és vagy kiveszi az 1000-et és benhagyja az 500-at, vagy kiveszi az 500-at és benhagyja az 1000-et, és az 1000 fog tovább pörögni. Úgyhogy itt mind befektetés is lehet benne gondolkodni, de azt sose felejtsük el, hogy nagyon nagy erő van a kreditekbe. Az egy nagyon nagy segítség a kreditek, és szerintem engem is, meg a Karcsit is ez fogott meg, hogy ezekkel a kreditekkel saját tőke nélkül $100-ról akár $6000-ra, $8-10 föl tudod munkával vinni a tőke alapodat. De ez is egy nagyon, nagyon jó megoldás, aki úgy gondolja, egy hónap alatt lényegében a dupláját ki tudod venni. Mert ha azt mondod, hogy beraksz 500-at, egy hónap múlva megcsinál a 4 embert, és mondom, akkor itt még a krediteket nem is számoljuk, mert akkor már lesz, ugye ez az 5%, de legyen 3, ugye vegyük az átlagosat, a 3-at, hogy megduplázod, akkor azt mondod, hogy de jó, akkor kiveszem az 500-at, már pénzemnél vagyok, a többit berakom, és onnantól forgatom. Nincs kockázat. Ott már akkor kivett. Teljesen nullára tetted a kockázatát az egész dolognak. Jó? Csak szerettem volna erről az oldaláról is egy kicsit megközelíteni, mert nagyon a network oldalára közelítettük meg, ami nagyon fontos, hangsúlyozom, hogy még mindig nagyon fontos a network oldala. Jó? És akkor gyorsan megmutatnám az irodámat, azt mindig meg szoktuk mutatni. Az enyém se rossz, így 3 nap után, bár ma kivettem belőle, de a Karcsi az még jobban néz ki, úgy egy hét után, de majd ő is megfogja, bár már megint nagyon belecsúsztunk itt, hogy így kibővítettem. Látjátok, hogy 5 regisztráltam, van abból 4 aktív, 16-an, már itt kicsit megugrott a létszám, 16-an vannak ugye mi is a csapat, ugye már mennyiségben is vannak, és lényegében pedig már ott aktiváltak is. Igen, most ugrott föl. Néha rá kell frissíteni. Láthatok, beléptem, teljesen új belépés volt, de nem rakta be. Néha rá kell frissíteni, amikor beléptél, amikor látod, hogy csúsztak fel ugye a direktek, meg itt az összes csapat tőke. Rá kell frissíteni, hogy jobban beugorjon itt. Látjátok, hogy én is $100 raktam be. A tegnapi $290, azt hiszem, valahogy így volt, 9,42 volt a napi hozam, és 175 a kredit, amit én kaptam eddig, úgyhogy $275 kamatozik, mert én ma kivettem $58, szükségem volt rá, pedig nem szerettem volna hagyni, de hát ez most ilyen vészhelyzet volt, de mondom, még rá se kattintottam a Binance-re, és már kinn is volt. Jó, úgyhogy én szerintem ennyit szerettem volna mára mondani, még a Karcsi, én ezt most